Sok szeretettel és tisztelettel köszöntöm a Fehérvár Televízió minden kedves nézőjét. A következő műsorban az város egyik iskolájáról, egy zenei iskolájáról fogunk beszélgetni. Szerintem mindenki ismeri a Hermann László zenei iskolát, hiszen nagyon tradíciós, hosszú múltra tekint vissza. Nagyon sok ismerőssel futok össze, akár az én koromból is a városban, akinek gyönyörű emlékei vannak az ott töltött évekről. Ugye a zenetanulás az mindenképpen egy kicsit mássá teszi az embert. Ezért is gondoltuk úgy, hogy beszélünk most az iskoláról, nem csak a történetéről, hanem a jelenéről is, mert hogy változásokra számíthatunk az iskola életében. Köszönhető ez az új vezetőségnek. Köszöntöm a stúdióban sok szeretettel vendégeinket, Király Istvánt, a Hermann László zeneiskola igazgatóját, és nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Én köszönöm a meghívást. És itt van velünk Mics Márton, akit nekem nagyon nehéz Mártonnak hívni, de azt hiszem, hogy egy város hív Marcinak, akiről tudjuk, hogy kiváló szaxofonzenés, tudjuk, hogy a Kodolányi János főiskolán már régebben is tanít, tehát művésztanár, de most már a Hermann László zeneiskolában, mint igazgató helyettes? Igen, én is köszöntöm a nézőket. Igen, az alapfoknak vagyok az igazgató helyettese február 1-től. És természetesen hangszert is tanítasz. Igen, furiát és szaxofont. Mit jelent neked, hogy a Hermann László zeneiskolába dolgozhatsz? Megpróbálom ezt röviden összefoglalni. Ugye nekem az életem része volt a Hermann László zeneművészeti iskola, és ugye zárójelben, vagy talán nem is zárójelben megjegyezem, ugye nem csak zeneiskola alapfokú oktatásról, hanem középfokú oktatásról is beszélünk. Én 6 évesen még ugye akkor az Oskola utcában volt az épület, és oda jártam zongoraórára Peresztegi Ági nénihez, majd sok évig Somolyai Feri bácsihoz, aztán ugye átköltöztünk a jelenlegi épületbe. Itt folytattam a tanulmányaimat, 8. után ugye én a középiskolában, a zenei szakközépiskolában tanultam tovább, ütőszakon. Ennek egyetlen egy magyarázata volt, így most már ezt el lehet mondani, hogy anyukám ugye matek-fizika szakos tanár volt, és ő nagyon reálisan látta, hogy az én matek érettségim az jó eséllyel nem lesz meg, és abban az időben az volt a törvény, hogy a szakközépiskolásoknak nem kellett matekból érettségizniük, és hát ez nekem nagyon kézenfekvő volt, és így ütőszakra kerültem, ami nagyon hasznos volt egyébként zeneileg a számomra, attól függetlenül, hogy én nekem a szaxofon a fő hangszerem, és nagyon jól éreztem magamban 4 évet, de a kérdésre válaszolva tényleg nagyon sok éven keresztül szerves része volt a zeneiskola az életemnek, és leérettségiztem, és ugye elkerültem Budapest, és stb., és nem is emlékszem arra, hogy betettem volna oda a lábamat, és most, hogy jött ez a lehetőség, olyan furcsa volt nekem újra abba az épületbe bemenni, pláne úgy, hogy nem diákként, hanem alkalmazottként, de nyilván ez egy nagyon-nagyon jó érzés, azokat a termeket végigjárva, azokba a termekbe bemenni és ott tanítani, és hát tényleg a kollégákkal is nagyon jól együtt tudunk működni, és jól érzem magam abszolút a mindennapokban, csak tényleg egy kicsit fura is, meg szokni kell ezt az érzést, hogy most egy másik teljesen más közegbe vagyok most. Nem beszélve arról, hogy a tanítványok korosztálya is egészen más lesz, bár a fiatalabb korosztálya sincs gondot, hiszen ott van Ábel a fiad, akivel nagyon jól kijöttök. De azért ez egészen más, hogy kell nekiállni egy ilyen oktatásnak, hogyha ha kisebb gyerekekről van szó, mint ha főiskolásokról? Igen, ez így van, de úgy érzem, hogy most már azt sem merem mondani, hogy fiatal korom ellenére, mert már is vagyok olyan fiatal, de talán annyira nagyon öreg még nem vagyok. De 18 éves korom óta én folyamatosan tanítok alapfokon, középfokon, felsőfokon, tehát hogy valamennyi rutinom azért volt ebben. Nyilván teljesen más, hogy kell közelíteni egy 8-10 éves kisgyerek felé, és teljesen más tematikát kell alkalmazni, mondjuk, mint a Kodolányi Egyetemen, ahol azért ugye 20-30 évesek vannak zömmel. Nyilván ez teljesen más a kettő. Király István nem most került a zeneiskolába, hiszen évek óta ott dolgozik. Egy picit a bemutatkozáshoz hagy kérek segítséget. Hát azt elmondanám, hogy én a zeneiskolával 1990-ben ismerkedtem meg. Mert azt hogy nem volt? Nem. Nem, mert engem 8 évesen először bevittek ebbe a most jelenleg is, már akkor költözött át ugye
a régi Himmelházból, ugye a Városháztér 3-ba az egész intézmény, és engem 8 évesen bevittek ebbe az intézménybe, hogy akkor valamilyen hangszeren tanuljak, és hegedülni kezdtem. És hát rengeteg kezdő hang után azért megtaláltam a megfelelő hangokat a hangszeren is, aztán a megfelelő hangszert is megtaláltam magamnak, mert igazából én 16 évig jártam itt ebbe a zeneiskolába, és csak zeneiskolai szinten, tehát én nem voltam középiskolása ennek az intézménynek. És hát hegedű tanulás után igazából a nagy bögő, ami így kialakult időközben, ez egy ilyen szerencsés véletlen volt, mert kapcsolatba kerültem az akkori igazgatóhelyettes vezette Bakony Népzene Együttessel, ahol népzenész is lettem 8 évig, úgyhogy ott már először első körben brácsázni, aztán utána, amikor elkezdtem a nagybőgő tanulmányokat, nagybőgőztem is, és hát felnőtt fejjel döntöttem el, gyakorlatilag 23 évesen, ilyen érettségi és mindenféle kis és szakmai képzés, meg munka után, sőt, még fél évig sorkatona is voltam, mert engem még be is soroztak, úgyhogy akkor döntöttem el, hogy milyen jó is ez a zenei pálya, és én nem nagyon bírok zene nélkül élni. És akkor 23 évesen akkor elmentem zeneművészeti szakközépbe, egy OK képzésre, nem itt Fehérváron, hanem Budapestre a Weiner Leo zeneművészetibe, és utána pedig Győrbe nyertem felvételt a főiskolára. És amikor ott lediplomáztam, utána gyakorlatilag, hát akkor én egész végig fehérvári lakos voltam, mert én innen jártam föl Pestre is, innen jártam Győrbe is, mert feleségemmel, meg akkor már a kislányommal itt éltünk, és hát adta magát a lehetőség, hogy nagybőgőt tanítsak itt a Fehérvári Zeneiskolába 2014-től, és elvállaltam, mint óraadó, és egy növendéke volt akkor egyébként, egy nagybőgős volt. Én hál' Istennek sikerült pillanatok alatt 5-re növelnem, és van olyan növendékem, aki még azóta is megvan. Tehát akkor kezdte velem, és még azóta is jár hozzám, úgyhogy nagyon büszke vagyok, hogy sok évig tudom, kitartanak mellettem a gyerekek. És aztán 16-tól meg egy új pozícióba kértek fel az akkori kollégáim. Vezetők úgy gondolták, hogy én is valahogy így jó lennék vezetőnek ebbe az intézménybe, és a kvalitásaim azok megfelelőek erre az igazgatóhelyettese posztra. És hát amit most a Marcinak átadtam, az igazából az az én pozícióm volt, mint alapfokú igazgatóhelyettes 2016-tól. És hát én láttam el ezt a feladatot, így majdnem 750 gyerek, aki, és ugye 60 környéki pedagógus, akinek a munkáját felügyeltem, az adminisztrációjával foglalkoztam. Úgyhogy... Ezek után az már nem is kérdés, hogy mennyire népszerű manapság az iskola, de térjünk vissza egy kicsit a történetére, hiszen itt tradíciókat már emlegettük, és az előttem lévő papíroknál 1913 az első év. Igen. Hát már gyakorlatilag most 2013-ban ünnepelte az intézménye 100 éves fennállását, és Fehérvár zenei életének mindig is része volt a zeneiskola. Aztán később, amikor 90-es években zeneművészeti szakközépiskolát is sikerült létrehozni az intézményen belül, onnantól kezdve már a középiskolai életnek is része volt, mint zeneművészeti, és ugye innen a gyerekek már gyakorlatilag a zeneművészeti felsőoktatásba mennek tovább. Hát a 100 éves múlt az kötelez minket, hogy ezt tovább vigyük. És ezt azt gondolom, hogy engem is kötelez, hogy tovább vigyem, mert olyan nagyszerű művészek és nagyszerű zenészek voltak az elődeim, akár igazgatóként, de mondhatnám itt tanárként is, akár mint a nemrég elhunyt Borlai Rudi bácsi, aki ugye igazgatója volt intézményünknek, nagyszerű zeneszerző, nagyszerű zenész volt, karmester. De akár mondhatnám régebbről
olyan művészeket is, akik a kezdeteknél, vagy ide a háború környékén az operaház művészei, akik nagy művészként jártak le tanítani ide Fehérvárra, és az akkori igazgató meggyőzte őket, hogy nagyon jó ez a hely, és nagyon nagy támogatása van egyébként a kultúrának. Ezt mind a mai napig is tapasztalom, tehát a város részéről is. A kultúra támogatása az elmúlt több mint 100 évben az mindig maximális volt, és ugye polgármester is folyamatosan mondja azt, hogy az októberi elsőjei zenevilágnap, amikor a zeneiskolások kijönnek térzenét, és ő csak kinyitja az ablakát, hogy az mennyire jó, amikor az ország almán állott a zene szól, és úgy dolgozik, hogy ő hallgatja a zenevilágnapján a zenét. Én úgy tudom, hogy Kodály Zoltán nevét is érdemes megemlíteni az iskolával kapcsolatban. Igen, igen, mindenképpen. Hát a híres Kodály módszer, amit ugye pedagógusaink is követnek már, és nagyon régóta követnek, valamint nagyon sok Kodály növendék is volt, aki tanította az intézményben az elmúlt 30-40 évben. Többször látogató volt Kodály Zoltán is ugye természetesen az intézményben, és ahogy most jelen pillanatban az épületben, ott a lépcsőházban is egy óriási Kodály Zoltán kép van, mint ugye a magyar zenei kultúra egyik nagy embere, Bartók Béla mellett, és tényleg, ahogy mondtam, rengeteg Kodály növendék is tanított az intézményben. Tehát még nekem is voltak tanáraim, akik Kodály növendékek voltak, most mondhatnám itt akár Horányi Otíliát, aki több évtizedig volt a zenésre. Csak szeretettel tudunk. Igen, igen, igen. Én még hozzá is jártam órára, mert volt olyan, amikor bekéreckedtem, hogy egy-egy zeneelmélet órára középfokolyakhoz, hogy hadd menjek be Oti néni, és akkor mondta, persze, hát is menj, gyere nyugodtan, úgyhogy csak szeretettel tudok beszélni róla, és iszonyat nagy tudású emberek voltak itt. Nagyon sok olyan zenész és karnagy élt és él a városban, akikre így gondolhatunk, és ez köszönhető annak, hogy többek között ugye a zeneiskola is itt működik. Érkezzünk meg a jelenhez. Most mi a helyzet az iskolában? Ugye arról már hallottunk, hogy hány tanulója van. Milyen hangszereken, milyen tantárgyakat taníthatnak, vagy tanulhatnak a gyerekek? Alapfokon igazából majdnem a teljes tárházat fel tudjuk sorolni, mert minden, tehát klasszikus zenében igazából vonós, fúvós, billentyűs, ütős, énekszakon, tehát gyakorlatilag a teljes tárházat fel tudjuk sorolni. Hárfánk az még nincsen, azt nem tudjuk oktatni, az az egy, amit nem tudunk oktatni, de egyébként tényleg mindenre tudunk, fel tudunk venni gyerekeket, és tudjuk őket oktatni. Valamint ugye nem csak klasszikus, hanem ugye a népzenei múlt, vagy népzenei vonal is nagyon-nagyon erős az iskolában. Kitűnő népzenetanáraink vannak, népi énekre, népi hangszerekre tudjuk oktatni a gyerekeket. Úgyhogy, ha jól tudom, ugye többször, tehát meg város szinten is ismerik Varró János nevét, aki, vagy akár a Kneifeld György nevét, vagy Vakler Anna nevét, akik fémjelzik igazából itt a népzenei tanszakot, és hát az ő növendékei, akár alapfokú növendék, vagy akár középfokú növendékeket országos szinten elismert művészek is most már, tehát nagyon sok, most már ugye generációkat neveltek ki, és gyakorlatilag ők még mindig oktatnak, tehát még mindig ott vannak velünk, és azt a nagyon nagy tudást még mindig átadják a gyerekeknek nagyon nagy szeretettel. Úgyhogy... Mely hangszerek a legnépszerűbbek? Igazából zongorát tudnám mondani, ami állandó, az gyakorlatilag mindig túljelentkezés van a zongoraszakra. A gitár természetesen, amiből soha nem tudunk elég gitártanát hozni, mert annyian szeretnének gitárt tanulni. A fuvola, ami még nagy ilyen sláger hangszernek mondható manapság, meg a hegedű is, ahogy most így észrevettem, egyre többen próbálják meg, ezt azért nem túl könnyű, de
de szép hangszert elsajátítaná nálunk. Hát valójában a zongorára mondhatjuk, hogy az alap intelligencia része, hogy valamelyest egy gyerek a zongorához közel kerüljön, és megismerje, én legalábbis úgy érzem. A gitár nyilván népszerű, ezt tudjuk, hogy miért. Na de például mi a helyzet a szaxofonnal? Hát igen. Nehéz hangszer, lássuk be. Hát mindig kérdezgetek, én mindig azt szoktam mondani, hogy én nem gondolom, hogy van ilyen, hogy nehéz, könnyű hangszer, egy trombita, harson, de most tényleg mindegy, melyiket mondom, mindegyiknek megvan a könnyebbsége, megvan a nehézség. A fúvós hangszereknél talán az a nehézség van, hogy meg kell szólalnia valahogy, és azért az elég sok idő, még akár egy fúvó, a trombita, harson, a szaxofon, bármelyik normálisan megszólal. És nyilván sokan azt gondolják, hogy jó, a szaxofonozni szeretnék, vagy szeretném, vagy a szülők, hogy ezt szeretnénk, hogyha gyerekünk szaxofonoz, és akkor azt gondolják, hogy akkor gyorsan bérhetjük, és akkor nem tudom, egy hónap múlva már nagyon szépen fog szaxofonozni, azért ez nem így van, de ez nem csak a szaxofon esetében, hanem bármely más fúvós hangszer esetében is, hogy azért ott előtte egy-két évig muszáj furujázni. A szaxofon esetében célszerű az is, hogyha mondjuk klarinétozik, a gyerek, mielőtt elkezd tanulni szaxofonozni, mert ott nyilván sok átfedés van. Meg hát azért 6-7 évesen, amíg el lehet kezdeni mondjuk hegedülni, vagy más hangszeren tanulni, szaxofonozni azért nem. Tehát ahhoz kell egy fizikum, nyilván gyerekek se egyformák, de én azt gondolom, hogy azért ilyen 11-12 éves kor előtt azt annyira nem ajánlott, meg nem is lehet. És még egyszer kihangsúlyozom azt, hogy azért muszáj előtte 1-2 évig furujázni, klarinétozni, fuvolázni esetleg. Egyébként is, hogyha most magát a szaxofon nézzük, és mondjuk valaki tovább tanul szaxofon szakon, ott kötelező is a klasszikus mellék hangszer, tehát legyen általában, sőt mindig fuvola vagy klarinét. Tehát hogy ezt muszáj, csak sokan ezt nem tudják, vagy azt gondolják tényleg, hogy volt, akkor megveszem a szaxofont, és akkor elkezdi a gyerekem, és nagyon jó lesz minden, de ez nem így van. Muszáj tényleg előtte pár évig tanulni egy másik fúvós hangszeren. Tehát inkább haladóknak való már a szaxofon. Ettől függetlenül én biztos vagyok benne, hogy népszerű lesz ezek után itt székes. Hát igen, népszerű nyilván a szaxofon elsősorban ugye azért a könnyű műfajokban népszerű, holott a klasszikus zenében is használják, de nyilván ott kevésbé népszerű, talán nem is ez a megfelelő szóra, hogy népszerű, hanem kevésbé elterjedt, vagy kevésbé használatos hangszer. Ettől függetlenül, hát most ugye, ahogy a tanári karról is beszéltünk, Cserta Balázs nevét szerintem mindenféleképpen meg kell említeni. Csupa szenzációs neveket hallok, és kapkodom. Igen, tehát a fejemet. Ő a legjobb példája annak, hogy professzionális szinten lehet mind a két műfajt játszani. És egyébként nem is csak kettő, hanem mondhatunk szerintem nyugodtan hármat is, mert a népzene, a klasszikus zene és a jazz. Tehát a legjobb jazz zenekarokban szaxofonozik, meg mindenféle fúvós hangszeren kitűnően játszik komoly zenét is, és a népzenében is az egyik legelismertebb szakember a fiatalkora ellenére. Tehát, hogy ez lehet így is, nem mindig sikerül így mindenkinek nyilván, meg ez egy nehéz folyamat az, hogy tényleg az ember mind a tehát több műfajba is megfelelő szintre jusson, de hát Cserta Balázs talán az egyik élő példa erre, és a büszkeség, én úgy gondolom Fehérvárnak és a zeneiskolának is, hogy ilyen tanártól tudnak tanulni a gyerekek. Hogy alakult a járványhelyzet alatt az oktatás? Tehát egyáltalán zenét lehet-e tanítani online rendszerben? Megoszlanak a vélemények róla. Tanári karon belül is, szülőiknél is megoszlanak a vélemények. Én azt gondolom, hogy lehet. Lehet. A teljesen elmélyült zenetanulás már problémát okoz, de azt gondolom, hogy amikor egy kezdeti stádiumban lévő gyereknek próbáljuk meg ugye a kezdő lépéseket, vagy már mondjuk egy-két fogást megtanítottunk, és utána térünk át az online oktatásra, az működőképes. Kollégáim nagyon-nagyon felkészülten és igazából átmenet nélkül az online oktatásba belevetették magukat. Élő oktatást csinálunk, élő streames online oktatást, úgyhogy gyakorlatilag hát a szülőknek is óriási köszönet ezért, hogy ugye még a délelőtti kötelező általános iskolai órák után, délután még a gyerek odaül, és akkor szépen még otthoni környezetben még azt a fél órát, egy órát, amit a főtár tanárával eltölt, az adott hangszeren még ott kitartóan és csinálják.
Gondolom, hogy nem mindig jó egyébként például egy rezes hangszer egy panel lakásban délután 3-4-kor trombita órát tartani, tehát ez a lakónak. Igen, tehát köszönjük szépen a fehérvári lakosoknak, akik kibírják azt, hogy a szomszéd gyerek délután 5 órakor zeneiskolai órán van még. Szóval, de viccet félretéve egyébként kollégáim maximális odaadással csinálták itt végig. Meg hát még most is, mert ugye jelen pillanatban még a héten online oktatás van. Többféle megoldás volt igazából erre a valamilyen szinten hibrid oktatásra, mert az élő online streames oktatáson kívül sokszor alkalmazták azt a kollégáim is, hogy felvették az anyagot, ők feljátszották, a gyerek otthon meghallgatta, a gyerek is feljátszotta. Tehát manapság már ugye az okostelefonok világában nagyon könnyebben megy ez a felvétel, videófelvétel, azonnal tud reflektálni, reagálni a tanár egy-egy felvételre, és meg is teszi természetesen, gyerek átküldi neki. Szóval ez könnyebb, azt gondolom, hogy ebben a mai online világban könnyebb ezt a fajta munkát így elvégezni. Haladni is lehet az anyaggal, nem mondom, hogy nem lehet haladni, mert lehet haladni. Természetesen azért senkinek nincsen otthon stúdió minősége, amiben azt a fajta kifinomult zenei dolgokat meg tudja teremteni, és a tanárnak elő tudja úgy adni. Ez talán egy picit hiányzik, és ez az, ami egy kicsit gyengíti az élő oktatással szemben ezt az online oktatást. Zongoráról meg ne is beszéljünk, mert nem biztos, hogy van a panelbe, de térjünk rá április 19-e utáni időszakra. Ugye február 1-ével vettétek át a jelen pozíciótokat az iskolában, és biztos vagyok benne, hogy igazából amit kitaláltatok, amit újítani szeretnétek, azt a nyitás után tudjátok megvalósítani. Fog-e változni az iskola élete attól, hogy új és fiatal vezetés került az élére? Hát én reményem szerint igen. Nagyon, nagyon szeretném, hogy változzon. Természetesen én mindig azt vallottam, hogy a hagyományokat szeretném megőrizni, hagyományokat továbbvinni. Rengeteg szenzációs ötlete volt már eddig is a tantestületnek. Tehát olyan kezdeményezések, mint akár a Zene de Báb Színház, ami ugye óvodáknak meghirdetett báb előadás volt, és kollégáim csinálták nagyon-nagyon sokáig. Sajnos most a pandémia és a járvány miatt ez ugye erre nincs lehetőség, de ezeket a hagyománynak mondható kezdeményezéseket én mindenképpen feleleveníteném, mert annyi jó ötlet volt már, hogy sokszor azt érzem, hogy persze ki kell találni újakat, de amennyiben volt egy jó ötlet, azt lehet, hogy csak fel kell eleveníteni, mert ugyanúgy működőképes most is, mint mondjuk egy 2 évvel ezelőtt volt. Természetesen újításokat mindenképpen szeretnénk bevezetni ennek kapcsán. Most mondjuk ez az online világ kihasználása, ami elsődleges célom nekem is, meg szerintem a kollégáimnak is, mert jelen pillanatban ugye máshogy nem tudjuk elérni a gyerekeket, nem tudjuk elérni a szülőket, tehát ez az egyetlen út hozzájuk, mivel ugye nem tudunk hangszerbemutatókat tartani, nem tudunk iskolákba bemenni, hogy bemutassuk, hogy akár a szaxofon milyen élőben megfoghassa a gyerek minden ilyen élményt, ez sajnos a járványhelyzet az zsigerében elfojtott. És ezeknek az online térben való működtetését próbáltuk meg. Most például volt egy kezdeményezésünk pont itt március 8-a előtt, hogy a Szénatéri Általános Iskolában van nagyon jó kapcsolatot ápolunk, és ott élő online adásba bekapcsolódtunk egy órára, és az ott tanító énektanárnő készségesen segített nekünk, és a gyerekek, mi a nagy teremből élőben közvetítettünk egy hangszerbemutató eladást, és a fúvós hangszereket 20 percben be tudtuk nekik mutatni. A gyerekek tudtak reagálni, volt kisebb technikai probléma, de igazából ez egy ilyen teszt jellegű dolog volt, amit most megléptünk.
hogy az online világban is valahogy működőképessé tegyük, és el tudjuk vinni a gyerekeknek ezt a fajta hangszerekkel kapcsolatos információkat, amit, mint mondtam, több éven keresztül élőben minden probléma nélkül meg tudtunk tenni, ezt most nem. Elszaladt az időnk, pedig biztos vagyok benne, hogy sok terv van még, úgyhogy én azt mondom, hogy folytassuk ezt a beszélgetést egy későbbi időpontban. Mindig többet fogunk látni arról, hogy lehet ezt a munkát beindítani és folytatni. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Mi köszönjük a meghívást. Kedves nézőink, a műsoróra vendégei voltak Király István és Mics Márton. Nagyon szépen köszönjük a figyelmet, viszontlátásra!